Csak mondtam, hogy nagyon-nagyon sok izgalom lesz még ebben a mai videóban és a videókban, szóval jobban tetszett a feliratkozod, mert a HTG Lino Power az sosem múlik. Leon közötti csatorna, subscribe, Hunter, subscribe. Oké, csőztök! Tesó, nem látom, hogy feliratkoztál. Nem látom. Hát, hiába vagyunk iskolában, iratkozz fel, tesó. Várjál, nem hallom a feliratkozás gombot. Aha, most már hallom, köszönöm. Tesó, el kell valami. Gyerekek, nem látom, hogy feliratkoztatok. Nem látom, konkrétan 4 feliratkozó van, hát ilyen van kis videó. Szóval mondd már nekik, hogy iratkozzanak fel. Iratkozz fel! Igen, mindenképp iratkozzatok fel. Elérhető a TikTokon, Facebookon, minden link a leírásban le lesz írva a névem. A TikTok nevem és a Facebook nevem és az Instagram nevem, minden nevem. Köszönöm. Iratkozzatok már fel, léci. Nagyon kell az 1K ma.